Sziasztok! Itt valamint láttátok, itt vagyok Wembley Central állomáson, ami igazából a stadiontól párhuzamosan egy ilyen 5 percnyire van, régvalában nagyon könnyű. Ez pedig itt a Brexit Grófságok Lordjai második évadának 7. adása, én pedig Antal Zoltán vagyok. Ez az az állomás, ahol a vonatok gyorsabban mennek át, mint hogy bemondanák őket, úgyhogy igen, ezt most tapasztaltam kétszer. Na, innen közelítünk, mai, illetve csak én közelítek, mert látjátok, nincs társaságom. Én közelítek ma az FA Kupa második selejtező körének egyik meccséhez, ami nem lesz más, mint a Berkhamsted FC és a Concord Rangers összecsapása. Innen kb. Fél órás vonatút vár most rám, nem kell átszállni semmi, úgyhogy igazából ez nagyon közel van nekem. És a meccs is jó lesz, mert a hazaiak a 8. osztály listavezetői, a vendég Concord Rangers pedig a 6. osztály déli csoportjának 20-jai a 24 csapatból, úgyhogy szerintem egy jó kis meccs lesz ma. És várom a vonatot, fölülök, megiszom a kis szokásos patronomat, a kis Red Bullomat, aztán minden mást ebből a kis Hertfordshire városból fogok nektek elmondani, mert egyébként szép, és csak 18 000-en lakják. Na, de mondom, minden mást elmondok onnan. Na, meg is érkeztünk. Igaz, hogy késtünk 10 percet, de annyi baj legyen. Itt vagyunk Berkhamstedben. Na, az idő jó, bár hideg van kicsit, este 9 fok volt csak. Ez most nem érződik a nap miatt, és a mai csúcs csak 18 lesz. Egyébként ma szeptember 17-e van, és inkább nem itt dubálok. No, itt vagyok az állomáson, kijöttem. Van itt víz, van itt szép park. Egyébként szép kis hely ez, már néztem képeken. Sok időm van meccsig, mert még csak 11 óra, és 3-kor kezdünk, ahogy szoktunk. Van itt várom, van itt folyó. A pálya egyébként pont itt van az állomás mögött, innen látszódik a stadion lámpa is egyébként, úgyhogy hát igazából pihenek. Megnézzük a várost, aztán megyünk a meccsre. Itt a pálya, mondtam, hogy közel vagyunk. Itt egy kis kanál is. És közben baromi hideg szél fúj. Hát, jön az ősz, jönnek a hideg napfényes, illetve villanyfényes meccsek megint. Amit szeretek, csak baromira hideg lesz. Ez nagyon hangulatos, nagyon vagány itt. Ott a pálya. Innen pedig majd megpróbálom megcsinálni a drónt. Remélem egy kicsit alább hagy a szél később. Még van időm, de ezt szeretném azért megcsinálni majd. Nem tudom, mennyit hallani a széltől. Remélem azért hallatszom. Igen, leültem egy kicsit napozni, mert elég hűvös van. Rövidgatjába jöttem, ahogy szoktam. Még mindig azt hiszem, hogy nyár van. Na de. Hát igen, amit tudni kell igazából erről a csapatról, hogy 2009-ben alakult a hazai Berkhamsted. Még hozzá azért, mert a Berkhamsted Town, aki előtte volt, az megszűnt 2009-ben, pedig őket 1919-ben alapították, és hát meghatározott tagjai voltak itt Hertfordshire focinak, meg itt a környéken, London környéki focinak, úgyhogy sajnálatosan túl sok adósságuk volt, és hát csődbe mentek, de azon alakult egy másik csapat, úgyhogy szerencséjük van, ugyanúgy használják a pályát, ugyanúgy működnek, csak más néven most. Remélem, hogy jó meccset választottam, mert hát az átlag nézőszám itt olyan 400 körül szokott lenni, ez egy FA Kupa meccs, egy magasabb szintű csapat jön, tehát azért szerintem lesznek nézők, meg szurkolás is, úgyhogy a pálya, ami nagyon szép, azt még meglátjátok. Na jó van, nézzük szét a városba. Megpróbálok azért nem sokat abból fölvenni, de ami szép, azt azért megmutatnám. Na közben elsétáltam ide a vasútállomás másik oldalára. Ez egy elég forgalmas vonal itt,
Innen mennek a London Euston állomásról mennek a vonatok egészen Skócia, ilyen a nyugati oldal, meg Glasgow, meg ilyenek, én is ezzel mentem. Itt megy át az Avanti West Coast nevű vasúttársaság, és meg a Northwestern is, ami elég busy, vagyis hát, hogy nagyon sok vonat jár erre. De mindegy, ezért is ilyen zajos, de ide érkeztem az ingyenesen látogatható Berkhamstedi kastélyhoz, illetve a maradványaihoz, ami maradt. 11. és a 15. század között is használták ezt, úgyhogy lássuk, mit látunk belőle, mi marad belőle. Úgyhogy szétnézek itt. Hát kb. Ennyi, ami megmaradt a kastélyból. És teljes egészében nem maradhatott meg, de 3 vizes árok, 2 őrtorony, meg több a szélén, és ott megmutatta, hogy ott voltak a lovak, mellette volt a konyha, aztán pedig, hát igen, itt állomásozott a többi katona, bocs, hogy kicsit sötét vagyok, próbálok majd nappal szembe beszélni, de azért, hát igazából fölmegyek oda, ahol a nagy torony volt, ahol a legtöbb katona volt benn, és aludt, és szétnézünk föntről is. Szép és színes, de a kilátás szuper. Mondjuk 11. század környékén azt mondták, kevesebb vonat járt, nem hiszek nekik. Ja, szép, meg jó a kilátás, az egész városka ilyen dombos, hegyes, úgyhogy ja, nekem tetszik egyébként. Előbb végig sétáltam még a belvároson, nem egy nagy város, tehát 18 000 laknak, ha jól emlékszem, 16-18 000. De minden volt ott, ami kellett. Cukin néztek ki. Új építésű házak, sok új építésű ház van. De azok mind jól néznek ki, és ott egy templom, amiről a bácsi beszélt, hogy onnan láttak először. De az ellenségre aztán meg itt várták őket. Na jó. Két dolog nyomja a lelkem. Az, hogy meg akarom csinálni a drón videót, viszont 2, nagyon fúj a szél, de azért megpróbálom. Na hát azt kell, hogy mondjam, hogy ügyes volt a drón, nem fújt az a szél, elég stabilan állt, de nem mertem bemenni vele messzebbre, mert hát nincs olyan messze pálya, mint olyan 100 méter, lehet 150, de tényleg erős volt a szél, de ügyesen viselkedett, úgyhogy egyelőre ezt futotta, láttátok a pályát, föntről nagyon szépnek tűnik, úgyhogy már kíváncsian várom, hogy néz ki belül. Hát ehhez még van egy kis időm, de szerintem most már csak bentről fogok beszélni. Azt még nem mondtam el, tényleg jó, hogy eszembe jutott, hogy a nevét, meg hogy mekkora a pálya. Hogy ez a Broadwater Stadium, és 2500 férőhelyes, 170 felett ülőhely is van elvileg. Úgyhogy, ja, ezt még hasznosnak tartottam elmondani. Na, legközelebb már csak szerintem bentről jelentkezem, úgyhogy addig kitartás.
bent is vagyunk. Hát vártam itt 2 vagy másfél órát, de hallod, eddig ez a legkedvesebb, legközvetlenebb csapat, és hát itt a vezetők meg mindenki. Bejöttem, kaptam ingyen brossúrát, kint a pubban a pubos úr elmondta, hogy ha megvárok meccs után itt maradok, akkor szívesen bemutatom a menedzsernek, játékosoknak, mit tudom én. Hát mondtam, hogy most igazából nagyon sietek vissza, mert úgy vettem egy jegyet, hogy nem maradok itt. De mondtam nekik, legközelebb jövök, fél óra otthonról igazából, szóval tényleg nincs messze. Úgyhogy tényleg nagyon kedves mindenki. És most körbejárom a pályát, ahogy szoktam. Megmutatom, amúgy nagyon szép. És még mesélek egy kicsit majd. Ahogy látjátok a címerben, nem tudom, látjátok-e? A csapat beceneve, The Comrades, vagyis az elvtársak, inkább bajtársaknak hívjuk itt őket, illetve úgy fordítanám, elvtársak még a régi kommunista időkben voltak talán. És megint kijött a labda, nekem nézzétek meg, direkt kirúgta a csávó, nagyon jó arc. Ezt mondtam. A srácok kikapura lövöldöz, most nem tudom, hogy edző vagy játékos. Igazából mindegy is, mondtam neki, hogy hiányzik a játék, és örülök, mondom, a kapu mögött lenni mindig jó, hogy vissza lehet rúgni a labdát, és erre kirúgott nekem 2-t, úgyhogy ja, tényleg jó arc. Itt viszont olyan szűk folyosó van, hogy nem is tudom, hogy mit mondjak, nézzétek meg, alig fér el a dagadt testem. Ennyi. De tetszik egyébként. Azt mondta, hát nem tudom, hogy ő igazából ki az elnök úr, hát itt dolgozik. Azt mondta a srác, hogy igen, csak underdognak számítanak ma a mai meccsen, de hát ez az FA kupa, itt bármi megtörténhet, ezért szeretjük, hogy a kis csapatok kiverik a nagyokat. Jó, hát nem egy nagy, de 2 osztály azért mégis följebb van a Concord Rangers, akik egyébként Kenway Islanden van a székhelyük, ott van a pályájuk, és megosztva használják a Kenway Island FC-vel a stadionjukat, ami lent van Essexben, mi pedig itt vagyunk ugye Hertfordshire-ben. Jó lesz ez szerintem, mindenki izgatott, tele van már a parkoló, még másfél órával a meccs előtt, úgyhogy én most már csak a meccset várom, és szerintem már csak akkor beszélek. Azt még el kell mondanom, még mielőtt bárki is jönne vagy kezdődne, hogy a Berkhamsted FC-nek a 2009-es alakulása óta ez a rekordja az FA kupában, a második kör. Ezt most újra elérték, ezt szeretnék egy kicsit meghosszabbítani, ezt a kupa runt, hogy mondják ezt magyarul, hogy ezt a sorozatot. Az 1919-es Berkhamsted Townnak, akik az elődjük volt, nekik sikerült a harmadikig eljutni. Úgyhogy ha most tovább jutnának, akkor azt a rekordot állítanák be ők nekik. Hát sok sikert! Na és még valami, aztán tényleg megszűnök most már, és jöhet a meccs. Azért is ilyen szép a pálya, mert itt játszik a Watford női csapata. Hát annak meg kell adni a módját. Watford Ladies. Hosszú volt a várakozás, leültem kicsit, de végre jönnek. Jöhet második Erzsébet királynő tiszteletére az 1 perces csend. Aztán majd bemondom, ami jön. Hangos bemondott, próbálom túl kiabálni. Hazaiak sárga-kékben, vendégek szürkében kezdődik. Luke Andrews and Cameron Groom. In charge this afternoon is Mr. Samuel Reid. Enjoy the game, everyone.
Valójában van a kamera zoomjával, és behomályosodik a kép, egyelőre nem tudom mi az. Ide jöttem a sarokba, úgy tűnik erre lesz több akció. És most egy hazai szöglet jön, ugye? És most már elégedett vagyok azzal is, hogy hányan vannak. Oh! Les volt. Kötelességemnek érzem, hogy ide jöjjek a kapu mögé, amerre a hazaiak támadnak. És itt van egy kis hangulata, hála a fiatal srácoknak, akik összegyűltek itt. Úgyhogy, ja, lássuk mit hallunk, lássuk mit látunk. Hát azt kell, hogy mondjam, jönnek azért a hazaiak, vannak helyzeteik, és közel vannak most a gólhoz. Nem látszik az osztálykülönbség egyelőre. És jó létszámban vagyunk. No! Les volt, szerintem is egyébként. Corner, jó. Jöhet a szögi. Oh, fuck. Come on! Érik a gól. Köszönöm. Sergey. And then fourth round is where National comes out there. Okay.
Szép. Az jó. Oh. Szagad. Mondom, érik itt a gól. Egy óra vezetnek a hazaiak. Mondtam, csak időkérdése. Hey! Amit láttatok, a fél idő 1-0 hazaiaknak, pont a vége fele esett a gól. Ha jól hallottam, 391 nézőt mondtak be, most nem vagyok benne biztos, lehet, hogy 291, ezt majd meglátom, kiírom ide úgyis, ne aggódjatok. Úgyhogy vár az árnyékos oldal, megyek a túloldalra, most eleget napoztam ma már, úgyhogy élvezzük a félidőt. Hadd jöjjön a második félidő, ha ugyanúgy hajtanak, mint az elsőben a hazaiak, akkor nem lehet gond. Reméljük látunk még ide gólt. Közben már fél időbe cseréltek a vendégek. Meglátjuk, mit hoz a változást ez a cseré. Itt vannak még a srácok. Honnan jöhet egy veszélyes Szabi? Láttátok, mi történt? 2-0 hazaiaknak. Nagy az öröm. Még a sérülés miatt, vagy időhúzás miatt áll a játék, addig elmondom, hogy az a srác, aki kirúgdosta nekem a labdát a meccs előtt ide, hogy vissza tudjam passzolni, ez a fotográfusuk a hazai csapatnak. Mind a két gól után, amit fölvettem, elkérte a memóriakártyát és föltöltette Twitterre volt, úgyhogy úgyhogy összespanoltam vele. Jó arcú is, úgyhogy ez a legnagyobb pozitívum ezen a helyen. Mindenki jó fej. Well done, mate.
A lecserélt srác. Jól tartotta meg a labdát. Ő az a srác egyébként. Végeredményt jelentenék. Berkhamsted FC 2, Concord Rangers 0. Hazaiak mennek a következő körbe, beállították a rekordot. Bravo! Legyen ennyi elég egyelőre bentről a pályáról. Most örömünnep lesz itt. Én megmegyek az állomásra. No hát, és akkor sétálok is vissza az állomásra. Kezd lemerülni a gép ugyan, de talán el tudom még mondani, hogy bizonyos szempontból számomra szerintem ez volt a legjobb, egyik legjobb kirándulásom. Nem jöttem messzire ugyan, de az emberek baromi kedvesek voltak. Megkaptam a kontaktját a fényképész srácnak. Nagyon jó fej volt, de hát a többiek is, hogy 3-4-5 emberrel is sikerült lespanolni, akik így a klubhoz közeliek. Meghívtak csütörtökre, jövő csütörtökre van egy ilyen jótékonysági foci meccs. De hát mivel, hogy mikor ti ezt nézitek, én már valószínűleg Svédországban leszek szabadságon, úgyhogy sajnos nem fogok tudni elmenni, mert pénteken utazok haza, onnan anyukámat fölkapom, és megyünk Svédországba szabadságra, úgyhogy ez azt is jelenti, hogy jövő héten nem lesz videó, igen, ezt jól gondoljátok. Na de ne legyünk ilyen szomorúak, visszatérek még én utána, úgyhogy összegeznék, nem tudom, lehet, hogy már csak inkább az állomáson, mert félek, hogy itt előttek. Na most már azért jól leülni egy kicsit, és amíg nem jön vonat, összegeznék. Nagyon jó kis város ez, nem nagy, van minden.
Itt az állomás környékén igazából pár perc sétára mindent megtaláltok, és a pályát is, ami a legfontosabb nekem. És kedves lett most a szívemnek. Hát a szurkolást ezt a képzavarjon. Egy 20-as csoport 10 éves gyerek csinálta, de egyébként jól nyomták, majd kicsit nőnek, belejönnek, úgyhogy igen, a meccs az jó volt, a hazaiak szerintem nem adtak esélyt a vendégeknek igazán, úgyhogy nem látszott az osztálykülönbség, sőt szerintem megérdemel így, erre a meccsre ránézve, megérdemelten vezetik a 8. osztályt, és a Concord Rangers is valószínűleg azért van ott, ahol van, mert nem nagyon ment ez nekik most. És mielőtt végleg lemerülök, az emberek tényleg nagyon kedvesek. Kaját nem vettem, viszont van sálam, bizony, meg programfüzetem, meg minden, és még jó arcoknak megkaptam a telefonszámát is. Szóval, ahogy mondtam, jövő héten nem lesz videó, ezt majd igyekszek visszajönni, aztán majd folytatom a kis dolgomat a videócsinálásra. Végül csak annyit mondanék, hogy köszönöm, hogy velem vagytok, osszatok meg, lájkoljatok, kommenteljetek, írjatok, hogy hova szeretnétek menni. Azzal októberben jövök vissza egy kéréssel majd. Úgyhogy ja, addig vigyázzatok magatokra, nézzétek a régebbi részeket is, nem olyan rosszak ezek. Iratkozzatok föl YouTube-ra, ez a legjobb, amivel segítettek, ez a legegyszerűbb is. Úgyhogy köszönöm a mai figyelmet is, ez egy szuper nap volt, úgyhogy vigyázzatok magatokra. Találkozunk 2 hét, 3 hét múlva, valahogy így. Köszi szépen, hogy itt vagytok, vigyázzatok magatokra, sziasztok!